Manci, énekelj nekünk valami szépet. Nem énekelek sem. De énekelj valami szépet, vagy nyomjál zenét, fiam. És azt meg tedd el. Jaj, bazd meg, hol ez az állat? Mi az fasz? Kretén, várjál, világítsál már valamivel, mert nem látlak. De téged nem látlak, idióta. Azt mondja, kutyát. Itt egy Manci. Na, szorongatja a telefonját. Várjál, gyere jön egy jó kép. Hát még nem. De ez is jó. Szerintem annyira nem. Ez még rosszabb. Dehogy. Na, énekelj nekünk valami szépet. Mit nyalogatod azt a szart, bazd meg? Nem szar, Alexnak hívják, nem szarnak. Dehogy nem. Na most Lédát is, bár úgyse látszik semmi. Add ide, bakker. Bazd meg te. Ja, nem is azt mondtad, hogy bazd meg. Mindegy. Mit kamerázol?